Szavaztok, én Bobó vagyok, és még mindig itt van velem. Andrew, sziasztok! Most folytatjuk a kasztok bemutatását a nagyon szeretett Medikkel. Induljunk is el. 100% az übertöltésem. Gyere, menjünk ki! Jaj! Jössz! Gyere, gyors fussál! Illellek! Ille, és menjünk übertöltésre, gyere! Egy, kettő, hát! Na! De mit csinálsz, Illej? Gyors! Szétlőttünk, gyere vissza! Hol vagy? Hol vagy? Meg fog ölni a Medik! Vagy Hedik? Piró? Ez nagyon kemény menet. Szerintem ez lesz a legviccesebb videó. Jaj, szétszettem a Ugye telefont. megölök egy pirót. Megölt. Pedig én nem nyomtam be magamnak kritet, és akkor talán megölöm. De hogy remeg az emberke, mikor lőjél? Lőjél. De hogy remeg, milyen görcsé vannak. Igen, Andris, húzz föl jobban a kesztyűlet. Urlógós vagyok, tudtad? Ez nagyon kemény ez a bug. Amikor tölt. Üdv, hogy én is ülünk. Vagy ennek mit csinál? Tudtad, hogy tudok hegedülni? Azt láttad, Andris, mit csinál? Ha, tudtad, hogy tudok hegedülni? Na, menjünk. Nem is Gyere. tudtam, hogy ilyeneket tud ez. Várjál, mit csinál a fegyvernél? Na, menjünk. Felhúzza a kesztyűjét. Te is híleljél. Én kritelek ám. Jó, csak híleljél, De az a lényeg. valakinek lőni kell ám valamit. Én lövök. De Meg fogunk halni. várjál. Andris, nézz engem és figyelj. Várjál. Ó, megkaptam a katonára a Pompson 6000-et. Vagy Pompson? Nem Thompson. Nem Pompson. Izéra van te. Hát igen, Ez nem Medik. katonára van. nem is azt mondtam. De azt mondtad, katonára van. Így. Na, Pompson. gyere medikkel. Andris. Jó van, na, most kipróbálom. Na. Go. De várjál, úgy kéne, hogy fölnyomjuk maxra az übertöltésed, meg a kritemet, kimegyünk, én lövök, megnyomom a jobb klikket, és akkor én kritelek, és akkor tudom ölni őket, meg te is megnyomod, és akkor übertöltés van, és akkor úgy írtjuk őket, mint az enyém jobban néz ki, a kritizireg, vagy mi ennek a neve. Mit csinálsz, beteg vagy? De hallod, milyen figyeld azt a kék fényt, hogy mindenfelé úgy pont úgy mozog. Ja. Duc. Na, feltöltöttél már? Annyira ilyen lassan tölt neked? Hát az alapja. Én becraftoltam ezt. Na, nekem max. Oké. Akkor már nem is hílellek. Ja, tényleg. Én elfelejtettem, hogy nem kell nyomni az egeret. Megállít. Mert beállítottuk. Ma már csak 3%. Kész. Gyere. Na. És hova mész? Egyben megöltek. Az off-kol, te. Nem baj. Akkor a mérnököt medikeljük. Elérte a mérnök egyes szintet. Nagyon tud a gyerek. Hallod, a doktor, a mérnök és a két füstölgő géphágyú cső. Mi van? Olyan azt a izét ért el. Ja, jó. I believe I can fly. Emlékszel, mikor játszottunk Deer-Red, bekaptak akkor?
ilyen röhögős videó. Az mi? Figyelj, Andris, mi annak a neve, az a hula-hop kötél, vagy mi az? Te hova mi? Te izé, hova? De mi? És a holttesteidet. Ott a lábad. Ott egy ilyen lábszár finom. Afkulós gyerek. Ja, azt kell hillálni. Fiat, körtáncot járok. Izé, első táncot, hallod? Sasang-jing-chong. De ne egy másrasz. Akkor a afkulós. Te miért vagy jó? Ajaj, a másik fele. És akkor így öten így végig izélnánk. Ja, végig izélnánk. Ja, amúgy, hogyha akartok velünk játszani, akkor majd írjátok meg kommentbe, és leírjuk az IP-t, amin szoktunk lenni. Ja. És mit csinálsz? Így körbe-körbe futkorászol? Hát mondom, első táncot járok. Félén kicsibe. Kicsi első táncjár, és így átmész rajta. Megvan már az Hallod, lökjük ki! Nem, nekem 45%. De nem, menjünk akkor, gyere, én übertudott, és ezek te meg lősz akkor. Gyere ma. Menjél ki. Nyom meg! Nyomjam! Nyomjad, de úgyha megnyomod a jobb klikket, übertölt, és arra. Mert magam is lehet? Igen. Leg. Uh-huh. Jaj, szegény gyereket lepisílták. Milyen gyereket? Hol? A mérnököt. Na minden, menjünk ki. Most itt arról szól, hogy itt hülyéskedünk. Gyere, jó, medik barátom. Jaj, nem írok kiugrani. Gyere már. Nem tudok kiugrani. Jó, itt egy gép. Benne az. Itt egy izé is a... Meglőtt a piró. Félre megölöm a pirót, mondtam én, meghaltam. Megkaptak. Nem, csak megölt. Nem, engem. De nem, csak megölt. Engem headbe lőttek. Ja, bocs. Király ez a medik, kedvenc basszom. De ez tök király, figyelj, bedrogozik. A Sunny Számítéit itt vagyok ám melletted. Jaj, megköszönte. Na mehetünk, gyere. Egy persze, pont teli belőle. X meg. Lője! Hoppá! Júj! Meghaltam. Nem! Hallod, és hátból dök a kém, dök. Ez jó ez a medikes rész. Mi jön majd ezután? Medik után mi jön? Sniper? A kedvenc. Sniper. Ja, szeressük. Vagy. Hát itt vagyok, mögötted. Mennyi medik van egyből? 4. 4 meg. Ő is bugoltatja. És hova mész? Hát előre, lőjünk. De milyen csont van a fejeden? Csont, ne! Begyújtott, megölt a robot. Megölt. A mesterlövész kukrival. Hát hogyha az a nem. Ja, ez tök király ez a sapka, amin átment egy ilyen rakéta. Meg a sziklépisi puska. Ez nagyon kemény ez a bug. Ja, gyerek. Szeressük a bukokat. Ja, lövök ám, mint az őrültek. Be fog gyújtani a piró. Nem, megöltem. Jaj, ez
Scout. Medic vs Scout. Medic vs Scout. Na, ilyet tud. Lelőttem! Másikat is! Azt nem te lőtted le. De, vagyis hát csak segített. De ne állj már meg! Szép volt. Vigyázz, Kém! A Bobó. Csórja a nevem. Mit csinálsz? Én Igen. Te. újjáéletek. I love újjáéletés. És hol vagy? Köves. Gyertek! Megöllek, te. Nyomorék. Vigyázz mögötted. Hé! Hadd öljön már meg! Na, és a katona. Hallod, vérgyilkos bemelegítője van, és itt akkor. Az jó bérgyilkos bemelegítő? Az elvileg a legjobb sniper. Bérgyilkos bemelegítő. Ja, az a... Izés, jaj. Hangkompútos. Azt elvileg én tudok craftolni, majd megnézem. Masina, meg egy kinyert Bazári. fény. Meg egy bazári bizsú, igen. De én nem fogom kicraftolni szerintem, mert a bazári bizsú az jobb. Mint amit te mondtál, az a... Tudod mi? Melyik az a Ja, tudom. Az a fából készült, és hát ilyen barna. De az gagyi, ez miért jó? Én szeretem, kedvencem. De azon csak van. Rosszabb, mint az alap sniper. Dehogy is. De, mert lassabban tölt. Ugyanúgy sebez, meg minden. Ezt meg kéne ölni, ezt a katonát. És megöltem! Segítettem. Jaj! Megölt egy robot. És leszed rá. Izé. Hallod, ilyet is tud, hogy a robot tud krittelni. Tényleg. Aha. A gyereket az előbb úgy öltem meg. Andris, hol vagy? De izé. Ez nem én voltam. Jöttem ki. Én is ezt akartam csinálni, amúgy csak veled, hogy robbanjál föl. Mi van, Szanyi, Téci? Menj ide, tudod, ide jössz, és akkor fölélegsz, vagy mi az? Kapsz egy hápot. Hileljük a demoment, hallod? Andris, hileljük a Én demoment. Én a izét, a sniperest hílelem. Inkább a katonát. Mondom, katonát. Ez az. Hol kiírja, mit sebez a gyerek. Tudom. De bebújok velük. Szia! Hé! Ez a Bobó, ez gyerek, ez jó nyomja. Én el. Telibe találok. Boldim. Hm? Na fiúk, na mindenki, fiúk, mindenki. Miért mondod ezt mindig? Nem tudom. Na, menjünk, meghalunk, aztán vége is van. Ennek az Abizó, vagy milyen résznek? Abizódnak résznek. Ez tök Én gagyi, ez a tojásvető, én is tudom. Jó van. Tojásvető. Legjobb rész lesz. Lőj be, és ott van egy ilyen kis izéka. Bemegyünk hílelve. Szép volt! Nem a
akarok meghalni. Hát de betolnak! Menj be, Boldi, menj be, menj be. Szép volt. Menj be, nem mersz. Hillellek! Alázom a gyereket, hallod? Na, fiúk, ennyi volt. Fiúk, jó, De- mindenki. Szevasztok, ennyi volt. Majd Csá, csá. hamarosan jön a következő rész. Csá!